Akkor én vállaltam az egyest, ahogy mondtam, az hegyes dombos, a többi az sík, ki melyiket vállalná. Inkább ketten csináljátok a kettest, jó? Úgy egyezzetek majd meg. Bartóknak már csak ez az oldala, a és ki a Karintig. Most a parkolási mafia által bekebelezni kívánt 1356 új parkolóhely ügyében indít tiltakozó akciót a Mi Hazánk mozgalom, miután Újbudán a főváros legnépesebb kerületében 1356 eddigi régi ingyenes parkolóhelyet tennének fizetőssé. 440 forintos óradíjat látunk például itt. Ennek ellenére veszteségesnek mutatják ki azt a parkolási rendszert, amely valójában semmilyen plusz szolgáltatást nem nyújt, nem fedett, nem őrzött. Ennek ellenére rendszerüzemeltetés címén már nem csak a díjbevételeket lopják el, hanem 100 milliós nagyságrendbe tesznek bele még adófizetői közpénzt is az önkormányzatok, és különösen itt az újbudai önkormányzat most a fővárosi önkormányzattal karöltve teszi fizetőssé ezeket a eddig ingyenes parkolóhelyeket, miközben valójában az önkormányzati feladat a parkolóhelyek biztosítása volna. Nem látunk azonban például mélygarázsok vagy P+R parkolók építését a bevezető utaknál sem. Ezért üzenünk hadat, és ezért a polgári engedetlenség eszközéhez nyúlva, annak következményeit is vállalva, vékony csongorral a Mi Hazánk ifjainak budapesti vezetőjével együtt, és jó magam is, mint újbudai elnök, kezdjük meg most aktivistáinkkal azt a polgári engedetlenséget, melynek keretében igyekszünk hatástalanítani figyelemfelhívó jelleggel egyúttal ezeket a parkolóautomatákat. Ahogy előtt is elmondta, 440 forint per óra, nevetséges ez az összeg, kerületenként változhat, utcánként változhat, egységesíteni kell, és 440 forintot fizessen ki az a magyar dolgozó, akinek az átlagkeresete kevesebb, mint az uniós országokban élőknek, miközben az uniós országokban átlagosan 1 euróba, azaz 300 forint környékén van 1 óra parkolásnak a díja. Egységesíteni kell, 300 forintban maximalizálni, és természetesen az itt lakóknak, akiknek ide van bejelentve a lakcímük, ingyenes parkolás szükséges. Azt gondolom, itt az ideje, hogy egy társadalmi vita elinduljon, ezért figyelemfelhívó jelleggel azt hiszem megkezdhetjük a munkánkat. És elsőként akkor itt a Bartók Béla úton, hiszen fizetőssé tették teljes műegyetem rakpartot és a Bartók Béla út, Fehérvári út, Bocskai út jelentős részét, a Villányi út és még sok utcának jelentős részét. Úgyhogy éppen ezért most azt gondoljuk, hogy itt az idő, hogy ennek véget vetve, figyelemfelhívó jelleggel is, de megakadályozzuk ezt a sarcot. Természetesen a gépkocsi vezetőket nem terheli felelősség, hogyha nem tudják befizetni azt a díjbevételt, amit egyébként is ellop a parkolási mafia és az azzal szövetséges politikus bűnözők, hiszen rendszerüzemeltetés címén lopják el a pénzt és tesznek még bele. Az itt kimutatott diagram szerint is például a tavalyi évben 150 millió forint körüli összeget, ennek viszont véget vettünk itt a bajtársainkkal. Itt a haditerv, gyertek, nézzük meg, hogy kinek melyik lesz a körzete. Itt lesz a bázisunk, gyakorlatilag ide jönnek az újabb aktivisták a nap folyamán. Itt tehát látható a beosztás, akkor megegyeztünk, hogy kinek melyik a körzete. Akkor a nap folyamán, ha minden igaz, végzünk a főváros legnagyobb kerületével, és akkor a holnapi naptól akár újabb feladatok után nézhetünk. Korrupciómentes övezetté fogjuk tenni reményeink szerint legalább néhány nap erejéig, amíg sikerül a parkolórák használatát megakadályozni, meglátjuk, hogy fog föllépni, milyen eszközökkel az újbudai önkormányzat, de azt gondolom, ideje akcióba lendülnünk. A mi körzetünk, ha minden igaz, Gellért-hegy, hiszen ott is fizetős, 440 forintos óra díjjal a kertes övezetben is. Nevetséges, hogy már a kórházak környékén is fizetőssé próbálják tenni a parkolót. Azt hiszem, ez a legembertelenebb, hogy a betegek és az értük aggódó rokonai azért lesznek megbüntetve, mert éppen meghaladja az 1 óra parkolási díjat az a pénzösszeg, amit beloptak az automatába. Ennél embertelenebb cselekedetet én még amit hallottam, így kizsákmányolni az embereket. Eddig ingyenes volt egyébként a Fehérvári úti szakrendelő előtt például a megállás, most ezt is fizetőssé teszik, még azok számára is, akik esetleg a kerület más részén élve nem véletlenül jönnek pont a 11. kerületi szakrendelő intézetbe. Budapest városában pedig tudjuk jól, hogy a forgalomnak a 40%-át a parkolót kereső autók teszik ki. Akár 20-50 perc is eltelhet, hogy megtaláljuk a parkolót, és ezért ugye sokan
külvárosba parkolnak le, viszont ez probléma azért is, mert akkor az ott élőknek, akik a csöndes kis utcákra vágynak és a külvárosra, minden egyes hétköznap reggel és este óriási nyüzsgés van ott, és a saját területükről nem tudnak kiállni az autójukkal. Patrik, akkor elbúcsúzunk, mert a te körzeted akkor erre lesz. Jó munkát kívánunk! Győzelem. Jó? Fel a győzelemre! Nekünk pedig úgy látom, itt van az újabb feladat, hogy megfékezzük a parkolási maffiát. Ugye próbálják a lakosságot is rávenni arra, hogy ez tulajdonképpen az ő érdekük, holott láthatjuk, hogy például karácsony és új év között sem okoz gondot az, vagy a hétvégéken, hogyha ingyenes a parkolási rendszer. Úgyhogy első lépésben én azt gondolom, hogy el kellene törölni, meg kellene szüntetni, fel kellene függeszteni ezt az egész parkolási rendszert, ingyenessé kellene tenni, és utána egy társadalmi vita lefolytatása után a jelenlegi parkolási maffiát kiszorítva lehetne beszélni egy új rendszerről csak. Ezt pedig meg lehet oldani ingyenes parkolóhelyeknek a létesítésével, de nagyon fontos arról beszélni, hogy ezeket minimális környezetrombolással tegyük, a régebbi fákat megvédve és mellette új facsemetéket ültetve, ugyanis sok esetben, hogyha építenek is parkolókat, óriási kárt okoznak a természetnek. Itt azért itt hagyjuk a 440 forintos óradíjjelzést, hogy azért lássuk, hogy mitől kíméljük meg a lakosokat, akár kerületi lakosokat, akik ide jönnek ügyeiket intézni. Talán itt a nagy járműforgalom miatt az oldalára is tehetnénk, azt gondolom, mit gondolsz? Használjuk fel egy kicsit hirdetésnek is. Ha már az Új Buda újságot, a közpénzből fenntartott Új Buda újságot Fidesz szócsővé züllesztették, és nem lehet például az ellenvéleményeknek sem adnak teret, és nem lehet tájékozódni. Azt gondolom itt az ide, hogy függesszük ki a saját magunk tájékoztatását. Sok sikert, én azt hiszem, hogy itt a Gellért hegy felé fogom venni akkor az utamat. Neked pedig a Műegyetem rakpart, azért az ifjak onnan indult azért 1956 is. Igen, a Műegyetemről, úgyhogy akkor valamiféle forradalom, valamiféle felkelés ezzel a veszteségesnek hazudott parkolási rendszerrel, parkolási mafiával szemben. Jó munkát akkor! Jó munkát kívánok! Köszi szépen! A Mi Hazánk mozgalom tehát hadat üzen a politikus bűnözésnek és a vele szövetséges parkolási mafiának. Megkezdtük a polgári engedetlenségi akciónkat a parkolási maffia gépezetével szemben. Azonban ahhoz, hogy visszamenőlegesen is el tudjuk számoltatni a felelősöket az önkormányzatokban, ahhoz arra kell buzdítsak mindenkit, hogy október 13-án szavazzanak a harmadik útra. Ne legyen senki kisütű, ne legyen senki megalkuvó, nem a kisebbik rosszra, hanem a harmadik útra, a nemzeti összefogásra, a Mi Hazánk mozgalomra kell szavazni. Köszönöm!